megyetermelői, különösen a Fehérvár környéki őstermelők. A közgyűlés elején fogadták el a képviselők azt a napirendi pontot, melynek értelmében a Fejér megyei önkormányzat Székesfehérvár önkormányzatával együttműködve nyújtja be azt a pályázatot, amely a Fejér termék program továbbfejlesztését szolgálja. Az együttműködés keretében a város ingatlanokat biztosítana a projekt megvalósításához. 2008 óta biztosít a város ingyenes HPV elleni védőoltást a székesfehérvári lánygyermekeknek. Folytatódik a program, a képviselőtestület az idén 12. életévüket betöltő fehérvári lányoknak ebben az esztendőben is biztosítja a védőoltást. 314 lány számára szükséges vakcinára írt ki közbeszerzési eljárást a testület. Minden hasonló eszközt meg kell ragadni. Több, nagyrészt oktatási intézményeket érintő 100%-os támogatottságú pályázaton való részvételről is határoztak a képviselők. Ahogy a Székesfehérvár polgármestere mondja, ezek ugyan kevésbé látványosak, de fontos szakmai fejlesztéseket és képzési lehetőségeket tartalmaznak. Kiemelném azt a pályázatot is, amelyik egy 150 millió forintos támogatással próbál a Széchenyi úton egy meghatározott területén lévő, nyugodtan mondhatjuk, hogy áldatlan állapotokon segíteni, és egy olyan szakmai hátteret ehhez megteremteni, ami szükséges ahhoz, hogy meg tudjuk oldani ezt a problémát, ahogy megoldottuk már egy más eszközzel, más jogi megoldással a város különböző pontjain, ugyanúgy azt gondolom, hogy a Széchenyi úton a hosszú sétatéren is van ilyen probléma, azon fogunk dolgozni ennek a pályázatnak a sikere esetén, hogy ott is meg tudjuk ezt oldani. A képviselők döntöttek az iskolai diáksport 2012-2013-as tanévi támogatásáról is. A döntés értelmében Székesfehérvár önkormányzata 12 millió forintot különít el 2013-as költségvetésében erre a célra.